A polgári nemesi korszak egy bizonyos szakaszát mutatja be a Magyarországon is egyedülálló tárlat. Az elmúlt évtizedekben folyamatosan változott a múzeumok szerepe a közéletben és a kultúrában. Idén 30 éves a Kállai gyűjtemény, amely az elmúlt 3 évtized alatt hosszú és néha rögös utat járt be. Sok olyan program kell nyilván azon kívül, ami a múzeumoknak a feladata, tehát a gyűjtés, a megőrzés és a bemutatás, amely az embereket is igazából érdekli, olyan programokkal, amelyben ha egy kicsit szórakoznak is, de azért találkoznak a történelemnek a mélységével, egy olyan tudatot ad nekik, egy olyan nyíregyházi, megyei, vármegyei, vagy pedig magyar tudatot, amelyre büszkék lehetnek, és láthatják azt igazából, hogy nem csak családi szinten, hanem mondjuk nemzeti szinten is milyen nagy hagyományaink vannak. Nem csak az elmúlt 30 évről, de a Kállai családról is szólt az az emlékkonferencia, amelyet pénteken szerveztek a nyíregyházi Kállai házkönyvtárában, Elődeink nyomdokain címmel, hiszen nem csak kiállítások és családi programok várják itt az érdeklődőket. Két részből tevődik össze, hiszen egy részében a Kállai gyűjteményt szeretnénk bemutatni, mint a könyvtárat, mint a gyűjteményt. Ugyanakkor pedig a Kállai család részéről többen is vállaltak előadóként szerepet, így dr. Kállai Krisztián, dr. Kállai Benjamin, illetve Kállai Kristóf is bemutatják a különböző nemesi ágakat, az orvosi, a nagyhalászi ágat, tehát a Kállai családot és annak a történetét. Az alig 280 darabos Kállai gyűjtemény az elmúlt 30 évben folyamatosan tudott növekedni, így ma már 23 ezer személyes tárgy, könyv és fotó található a múzeum tulajdonában. A könyvtár pedig további 14 ezer dokumentumot tartalmaz. Elsősorban adományokból gyarapszik folyamatosan a gyűjtemény. Legnagyobb adományozóink között a nagykállói Kállai család ma élő tagjait köszönhetjük, és nagy öröm számunkra, hogy évről évre folyamatosan nő ez az állomány, és nekünk ugye munkát is ad abból a szempontból, hogy ezeket folyamatosan leltározni kell, számba kell őket venni, nyilvántartásba kell őket venni, de ez egy nagyon felemelő és megtisztelő feladat számunkra, hiszen olyan értékes tárgyak futnak át a kezünk alatt, amely történeti értékű fotókat, történeti iratokat, tárgyakat foglalnak magukba. Többek között az elmúlt években kaptuk meg Kállai Miklós miniszterelnöknek az 1937-es útlevelét. Akkor ő ugye még nem volt miniszterelnök, ezért is egy unikális darab ez a dokumentum. Az emlékkonferencia elején a jelenlévő Kállai családtagok egy emlékérmet vehettek át, amellyel a múzeum és a város vezetés megköszönte nekik a segítséget és a folyamatos támogatást.